Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért hiszünk abban, hogy minden okkal történik? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon a véletlen természetéről és az emberi elme furcsa hiedelmeiről fogunk beszélni. Vajon tényleg igaz, hogy minden esemény mögött valamilyen rejtett szándék vagy magasabb értelem áll, vagy csak szeretnénk így hinni? Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Van egy furcsa mondás, amit mindenki hallott már. Minden okkal történik. Elsőre megnyugtató, ugye? Mintha az univerzum egy hatalmas sakktábla lenne, és minden figura pontosan azért kerül a helyére, hogy valami magasabb rendű cél teljesüljön. De most kapaszkodj meg! Ez a gondolat egyszerre hamis, veszélyes és nagyon emberi. Az igazság az, hogy az agyunk nem azért fejlődött, hogy a világot objektíven lássa. Azért fejlődött, hogy túléljen. És ehhez muszáj mintázatokat keresnie mindenhol. Egy bokor megmozdul a szavannán, lehet, hogy csap a szél. De ha történetesen egy oroszlán volt, akkor az, aki felismerte a mintát, életben maradt. Ez a mintázatkereső ösztön épült be mélyen a kognitív működésünkbe. De ez a hasznos képesség gyakran túlpörög, mint amikor valaki a pirítósban látja Szűz Máriát, vagy amikor úgy érezzük, hogy egy szám szerencsés, mert 3-szor is kijött lottón. Az ilyen gondolkodási csapdákat nevezzük kognitív torzításoknak, és az egyik legismertebb ezek közül a Monte Carlói tévedés. Képzeld el, 1913. augusztus 18-án a Monte Carlo kaszinóban a rulettkereket mindenki lélegzett visszafolytva figyeli. Egymás után 15-ször fekete szám jön ki. A tömeg őrjöng, mindenki vörösre tesz. Ennek már muszáj jönnie. De a fekete újra és újra nyer. Végül 26-szor egymás után. Emberek ezrei vesztették el a vagyonukat azon az estén. Ez az, amit a pszichológia Gamblers fallacy-nak hív. A tévhit, hogy egy véletlenszerű esemény valahogy kiegyenlítődik idővel. Pedig nem. A rulettgolyó nem tudja, mi történt az előző körben. Nem érdekli. Ő csak pörög, és mégis nem csak a rulettasztaloknál esünk ebbe a hibába. Ugyanezt történik, amikor valaki úgy gondolja, hogy ha 2 gyereke fiú, a harmadik biztosan lány lesz. Holott az új baba nem statisztikai aktaként jön világra, hanem egy új dobás eredményeként, függetlenül az előzőektől. Miért van az, hogy ilyen könnyen elhisszük a mintákat ott is, ahol nincsenek? Azért, mert az ember agya nem egy objektív valóságérzékelő, hanem egy túlélőgép. És mint minden gép, néha túlérzékeny, túlteljesít. Az a kognitív reflex, hogy ez biztos nem véletlen volt, egyszer hasznos volt a dzsungelben. De a modern világban ez a reflex hiedelmekhez, önállításhoz és szerencsejáték függőséghez vezethet. Ráadásul sokan lelki megkönnyebbülést keresnek abban, hogy a világ nem lehet értelmetlen, hogy valami irányít, valami nagyobb terv részei vagyunk. Mert hát nézzük meg, ha valaki megmenekül egy balesetből, mit mond? Valaki vigyázott rám, ha pedig nyer a lottón, ez egy jel volt. De amikor valaki veszít, vagy szörnyű tragédia történik vele, akkor meg azt mondjuk, hogy ez volt a sorsa. Ez 2 mérce. És mégis minden kultúrában újra és újra előkerül. Miért? Mert az ember nem csak túlélni akar, hanem értelmet is keres. A véletlenben viszont nincs szándék, nincs cél, csak történik, és ez ijesztő. De talán nem is baj, ha elfogadjuk, hogy a világ nem értünk van. Talán pont ez ad neki valódi szépséget. Az, hogy az élet nem garancia, hanem kivétel. Nem ígéret, hanem meglepetés. Egy kozmikus rulettgolyó esett pont úgy, hogy te megszüless. Hihetetlen, igaz?
És ez még csak a kezdet. Valóban csak véletlen lenne minden? Mit mond a tudomány? Mi van, ha a világot nem egy terv, hanem egy sor baleset hozta létre? És mi van, ha te is csak egy kozmikus upszi vagy? Elég sértőnek hangzik. De most nézzük meg, mit mond erről a biológia. Ne félj, a végére még jobban fogod érezni magad. A tudomány szerint minden, ami él, egyetlen forrásból származik. Az örökítő anyag, vagyis a DNS véletlenszerű változásaiból. Ezeket a változásokat nevezzük mutációknak. Ezek nem szándékosak, nem célirányosak, nem irányítja őket sem Isten, sem karma, sem intelligens tervező. Egyszerűen megtörténnek, mert a sejtek másolási gépezete néha hibázik. És ezek a hibák, ha szerencsésen alakulnak, túlélést jelentenek. Egy francia biológus, Jacques Monod, aki egyébként a 20. század egyik legmenőbb molekuláris biológusa volt, ezt így fogalmazta meg. A véletlen az egyetlen forrása minden újításnak, minden teremtésnek a bioszférában. Nem részben, nem úgy is, hanem kizárólagosan. Ez elég komoly kijelentés, nem? Főleg egy Nobel-díjas tudóstól. Monod szerint ez a gondolat, miszerint a véletlen és csak is a véletlen formálja az élővilágot, a modern biológia központi tézise. És figyelj, szerinte ez minden más tudományos elképzelésnél jobban lerombolja az emberközpontú világképet. Azt az elképzelést, hogy az ember az univerzum koronája. Monod úgy fogalmazott, az ember egy óriási Monte Carlói játék terméke. A számunk egyszer csak kijött. De kijöhetett volna más is. Vagy semmi sem. Aki ezt először hallja, gyakran így reagál. Ez borzasztó. Akkor semminek nincs értelme? De ne siessünk az ítélettel. Mert lehet, hogy pont az ellenkezője igaz. Ha minden előre elrendelt, ha egy terv részei vagyunk, akkor nincs igazi szabadságunk. Nincs döntés, nincs felelősség. Ha viszont a véletlenek eredménye vagyunk, akkor az élet tényleg különleges. Akkor minden lélegzet, minden mosoly, minden emberi kapcsolat valóságos csoda. Mert nem kellett volna megtörténnie, és mégis megtörtént. Monod könyve, amelyet a Véletlen és a szükségszerűség címmel írt, nem csak tudományos bomba volt, hanem filozófiai robbanás is. A teológusok világszerte dühbe gurultak. Egy amerikai lelkipásztor például így írt: ha a véletlen létezik, Isten nem létezhet. Mert szerinte, ha a világot nem egy isteni terv, hanem kaotikus események láncolata hozta létre, akkor Istennek nincs szerepe benne. De ez az érv, bármilyen szenvedélyes is, nem tudományos. Ez vágy, hogy legyen valami irányítás. A tudomány viszont nem azt mondja, amit hallani szeretnénk, hanem amit a bizonyítékok mondanak. És a bizonyítékok azt mondják, a mutációk véletlenszerűek. A kiválasztódás utólag válogat, de az újdonság az mindig a vak véletlen gyermeke. Tény, nincs olyan ismert természeti törvény, amely képes lenne előre meghatározni, milyen mutáció történik egy élőlény DNS-ében. Még a legjobb szuperszámítógépek is csak valószínűségi becslést tudnak adni. Ez olyan, mint egy univerzális lottóhúzás. Minden másolásnál újabb sorsjegyeket vesznek a sejtek. És ez nem csak biológiai kérdés, hanem ontológiai is. Az egész emberi létezésünk gyökerét érinti. Képzeld el, minden faj, minden élőlény, az oroszlánoktól a moszatokig, a méhektől az emberig egyetlen mechanizmusból született, a véletlen genetikai változásokból. Ez a felismerés nem depressziós, hanem felszabadító. Mert ha a világ nem értünk lett létrehozva, de mégis itt vagyunk, akkor minden egyes élet különleges. Nem azért, mert valaki eltervezte, hanem mert a káoszból kiviránzott. Mint egy virág a törmelék között. Vagy egy dal a zajban. Szóval igen, a tudomány szerint minden csak véletlen? Nem csak, hanem épp hogy véletlen. És ez így szép.
Mi történt 66 millió évvel ezelőtt, és miért fontos ez nekünk? Ha az emberiség egy kozmikus véletlen gyermeke, akkor az egyik legfontosabb kérdés ez. Vajon mi kellett ahhoz, hogy egyáltalán lehetőség legyen ránk? És most jön a meglepetés. Nem csupán DNS hibák vagy ősmajmok döntöttek erről, hanem egy gigantikus, tüzes szikla, amely szó szerint kinyírta az előző világot. Igen, ez most nagyon drámai lesz. Képzelj el egy gyönyörű, meleg, buja világot, ahol mindenütt dinoszauruszok járnak, kelnek. Ez volt a kréta időszak vége, valamikor 66 millió évvel ezelőtt. Az élet virágzott. Az óceánok tele voltak ammoniteszekkel és moszaszaurusokkal, a levegőt pteroszauruszok szelték át, a szárazföldet pedig hatalmas növényevők és vérszomjas ragadozók uralták. Emlősnek itt semmi esélye nem volt. Ez a világ nem nekünk készült. Aztán egy napon csak úgy minden megváltozott. Nem voltak trombiták, nem szólt egy angyal sem, csak jött az aszteroida. A becsapódás helyét ma Chicxulubnak hívják, a mai Yucatán-félszigeten, Mexikóban. A kőzetek szerint ez az űrszikla körülbelül 10 kilométer átmérőjű volt. Ez olyan, mint egy városméretű hegy. A föld felé száguldott körülbelül 50 000 km/h sebességgel. Egy másodperc alatt átszelte a légkört, és belecsapódott a tengerparti sekélyvízbe. Ez nem becsapódás volt, ez végítélet. A robbanás 150-szer akkora volt, mint az összes atomfegyver együttvéve. A környező szárazföld 1000 kilométeres körzetben elpusztult. A tenger fölcsapott, több 100 méteres cunamik indultak el. A levegőben felforrt a víz, de ami ezután következett, az volt az igazi pusztító mechanizmus. A becsapódás során a légkörbe trilliónyi izzó kőzetdarab került, amelyek izzó meteorzáporként estek vissza a bolygóra. A hőmérséklet globálisan elérte a 200-300 Celsius fokot, és az oxigéndús légkör azonnal felgyújtotta az erdőket. Füst, pernye, hamu, sötétség, hónapokig nem látta a napot a föld. Az óceánokban a savas esők megölték a planktonokat. A szárazföldön eltűnt a növényzet, és akik ettől függtek, nos, ők is eltűntek. Ez volt a KPG kihalási esemény. A becslések szerint az élővilág 75%-a eltűnt. A dinoszauruszok mind kihaltak, kivéve a madarak őseit. A tengeri hüllők, a pteroszauruszok, az ammoniteszek mind elpusztultak. Az emlősök néhány kicsi rágcsálószerű faj túlélte. De kapaszkodj meg! Ha az az aszteroida 30 perccel korábban vagy később érkezik, talán nem történik meg a tömeges kihalás. Mert a bolygó forgása miatt pont olyan helyet talált el, ahol a kőzetek tele voltak kénnel és szénhidrogénekkel, vagyis extra mennyiségű füstöt, hamut és savas gázokat szabadított fel. Ha egy óceánba csap be, sokkal kisebb lett volna a kár. 30 perc, és most nem lennél itt. És én sem. Ez volt a világ legnagyobb szerencsétlensége, és egyben a legnagyobb szerencsénk is. Ez volt az a pillanat, amikor az élet egy teljesen új lapot kapott. A korábbi alfafajok, a dinók eltűntek. A Föld, mint egy reset gomb után újraindult. És a kis, jelentéktelen, korábban elnyomott emlősök végre lehetőséget kaptak. Ez a lehetőség vagyunk mi. A legtöbb ember, ha ezt hallja, megborzong. Ennyi múlott csak? Igen, ennyi. Egy fél óra, egy szikla, egy véletlen. És mégis, ebből a hamuból, ebből a kozmikus tragédiából született meg az emberiség lehetősége. Nem terv, nem sors, hanem egy láncolata váratlan eseményeknek, amely végül engem és téged is elhozott. És ez még csak az első kozmikus véletlen volt. Túlélők és nyertesek, hogyan alakította át a becsapódás az életet a Földön? Mi történik, amikor lenullázódik a játék?
amikor az élet újraosztja a lapokat, és a dinoszauruszok kártyája végleg kiesik a pakliból. A Chicxulub becsapódás nem csak elpusztított egy világot, hanem lehetőséget adott egy másiknak. De vajon kik voltak azok a szerencsések, akik átvészelték az apokalipszist? És miben különböztek ők azoktól, akik eltűntek örökre? Kezdjük ott, hogy a túlélés ekkoriban nem a bátorságon múlott. Nem azon, ki volt gyorsabb, erősebb vagy félelmetesebb. A túlélés most a véletlenen múlt, és néhány apró, de sorsdöntő tulajdonságon. A legnagyobb vesztesek listája lenyűgöző. Dinoszauruszok, pteroszauruszok, tengeri hüllők, ammoniteszek, hatalmas virágos növények és a hozzájuk kötődő beporzó rovarok. Szinte mindenki ment a levesbe. Az égből hulló tűz, az elsötétedett égbolt, a globális lehűlés és az évekig tartó éhezés olyan körülményeket teremtett, amelyeket kevesen bírtak ki. De voltak néhányan, akiknek pont az apró volta lett a túlélő kártyájuk. Ott voltak például a kisméretű, föld alá bújó emlősök, rákcsálószerű test, alacsony energiaigény, mindenevő étrend, rövid vemhesség, ezek nem hangzanak túlmenőnek, de ezek a tulajdonságok most hirtelen előnnyé váltak. Akik tudtak ásni, elbújni, kevéssel beérni, azoknak esélyük volt túlélni. A nagy testűek viszont, legyenek bármilyen csodálatosak, elvéreztek. A madarak? Nos, nem mindegyik élte túl, de néhányuk, főleg a földön élő, nem repülő vagy partmenti fajok túléltek. Ezekből fejlődtek ki később az énekes madarak, ragadozó madarak, papagájok és kolibrik is. Gondoltad volna, hogy a mai papagáj egy ősi krízis túlélőinek unokája? És ott voltak a hüllők, mint a teknősök és krokodilok. Lassú metabolizmusuk, vízi életmódjuk, páncélszerű testük mind segített átvészelni a káoszt. Ugyanez igaz sok kétéltűre is, akik szintén megbújtak, elásták magukat és kivárták, míg előlapor. Na és a rovarok? Nos, sokuk elpusztult, de a szívósabb fajok, amelyek nem függtek közvetlenül virágos növényektől, túlélték. A méhek például hatalmas veszteséget szenvedtek, de voltak túlélők, akik később újra betelepítették a világot. Aztán jött a nagy visszatérés. A tudomány mai állása szerint minden ma élő emlős, köztük te is, én is, meg Beyoncé is, abból a néhány túlélőből származik, akik átvészelték azt a kataklizmát. Ez a genetikai palacknyak-effektus azt jelenti, hogy az élővilág diverzitása szó szerint egy maroknyi fajra szűkült le, majd onnan indult újra a sokszínűség. Ez a biológiai újrakezdés lenyűgöző nyomokat hagyott hátra. Vegyük például a madarak leszármazási fáját. A genetikai vizsgálatok szerint a mai élő mintegy 10 000 madárfaj egyetlen túlélő ágból ered, amely a kihalási esemény után alig pár millió év alatt robbanásszerűen sokszorozódott. Ezt nevezik evolúciós sugárzásnak, amikor egy szűk túlélői csoport gyorsan elfoglalja az üresen maradt ökológiai fülkéket. Ugyanezt történt a kétéltűekkel, és különösen a placentás emlősökkel is. A mai kutyák, macskák, denevérek, bálnák, majmok és persze az ember mind ezekből az apró, jelentéktelennek tűnő lényekből származnak. És most jön a legnagyobb poén. Nem az volt a sikeres faj, aki uralta a bolygót, hanem az, aki elfért a gyökerek között. Nem a legnagyobb, legerősebb vagy legmenőbb élte túl, hanem az, aki kibírta. Ezt a leckét nem tanítják az üzleti iskolákban, de lehetne, mert a természet nem hatékonyság alapján válogat, hanem túlélhetőség alapján. És a legfontosabb túlélési képesség a rugalmasság. Szóval legközelebb, ha valaki kinevet, mert nem vagy elég nagyra törő, vagy nem vagy elég hangos, emlékezz, a dinók is így gondolták. Aztán jött egy szikla, és te maradtál.
Mi történik, ha egy kontinens elindul útra? Most képzeld el a Földet úgy, mint egy lassan mozgó kirakós játékot. A darabok óriásiak, kontinens méretűek, és nem csak mozognak, hanem össze is ütköznek, széttörnek, felemelkednek. Egy ilyen gigászi ütközés, amely elsőre talán csak földrajzi érdektelenségnek tűnik, valójában egy új világot teremtett, a mi világunkat. És mint kiderül, ehhez is kellett egy jó adag véletlen. A szereplőnk ezúttal India. Igen, India pontosabban az az óriási kőzetlemez, amit úgy hívunk, hogy az indiai tektonikus lemez. Valamikor 66 millió évvel ezelőtt, amikor a dinókat elvitte a Chicxulub-i aszteroida, India még valahol a déli féltekén úszott, nem is olyan messze Madagaszkártól. Olyan volt, mint egy kontinentális szörfös, aki készül meglavagolni a legnagyobb hullámot. Csak épp ez a hullám Ázsia volt. És itt jön a geológiai különlegesség. India szokatlanul gyorsan mozgott. Míg a földlemezek többsége évente csak néhány centiméter csúszik, az indiai lemez évi 20 centiméteres sebességgel száguldott észak felé. Ez a lemeztektonikai versenyfutás csúcstarpója, szinte már túl gyors a Föld viszonyaihoz képest. Miért volt ilyen gyors? Nos, az indiai lemez egy vékonyabb darabja volt a földkéregnek. Mintha egy könnyebb jégtábla gyorsabban sodródna a folyón. És épp ez tette lehetővé, hogy India elég gyorsan ütközzön össze Ázsiával. Ez az ütközés pedig, az megteremtette a Himaláját. A Föld legmagasabb hegyei nem valami isteni szobrászmunkái, hanem két kőzetlemez brutális frontális ütközésének gyűrődései. A Himalája ma is nő, évente néhány millimétert. A tibeti-fennsík pedig a világ legmagasabban fekvő kőzetszéle lett, egyfajta gigantikus klímaeszköz. Mert most jön a lényeg, a hegységképződés megváltoztatta a bolygó klímáját. Hogyan? Egyszerű kémiával. A friss, emelkedő kőzetfelszínek ki vannak téve az esőnek. Az esővízben oldott szén-dioxid apránként kémiai reakciók során ásványokhoz kötődik, majd a folyók elszállítják a tengerekbe, ahol a CO2 végül elraktározódik. Ez a folyamat, amit kémiai mállásnak hívunk, nem túl látványos, de globálisan nézve hatalmas mennyiségű szén-dioxidot képes kiszívni a légkörből. És amikor kevesebb a CO2, lehűl a Föld. Az indiai-ázsiai ütközés tehát elindította a nagy lehűlés korszakát. A meleg trópusi bolygó, amelyen virágzott az emlősök korai evolúciója, lassan, fokozatosan átváltott a mai jégkorszakos, instabil, jeges állapotába. És ez nem 10-20 év alatt történt, hanem milliók alatt. De a hatás óriási volt. Új élőhelyek, új kihívások, és ezzel együtt új evolúciós nyomások jelentek meg. A klíma egyre hűlt, a dzsungelek visszahúzódtak, a füves puszták, szavannák, erdősztyeppék megjelentek, és egy bizonyos csoport, a főemlősök kénytelenek voltak lejönni a fáról. És most jön a csavar, ha India nem száguld ennyire gyorsan, ha az ütközés késik néhány 10 millió évet, ha nincs himalájai mállás és globális lehűlés, a bolygó valószínűleg sosem hűl le eléggé, hogy az emberi evolúcióhoz szükséges környezet kialakuljon. A kontinensek tehát nem csak tájakat hoznak létre, történeteket is, életformákat, fajokat, sorsokat. India becsapódása Ázsiába nem csak geológiai látványosság, hanem az emberi történelem előjátéka volt. Egy újabb példa arra, hogyan sodródnak össze a véletlenek, és hogyan formálnak olyan világot, ahol végül mi is megszülethetünk. Egy vándorló földdarab, egy kőzethullám, egy hűvösödő bolygó, és valahol valamikor egy majom elkezdett két lábra állni. Jeges hullámvasút. Mit tanít nekünk az elmúlt 2 millió év? A Föld a legutóbbi pár millió évben nem volt egy nyugodt, megbízható bolygó. Inkább olyan, mint egy hisztis kamasz. Hol fagyos csöndbe burkolózik, hol forró fejjel tombol.
Ha az emberiség története egy vonatút lenne, akkor ez az időszak lenne a vadhullámvasút, amelynek minden kanyarja új kihívást, új túlélési próbát jelentett. És mi, csodával határos módon nem zuhantunk le róla. Az elmúlt 2 millió év során a bolygónk jéggé fagyott, majd újra felmelegedett. Méghozzá ismétlődő ciklusokban. Ezek a glaciáris-interglaciáris periódusok elképesztően gyorsan váltogatták egymást geológiai léptékben mérve. Egy-egy jégkorszak 10 000, 100 000 évig tartott, amit aztán gyors felmelegedés követett. Majd újra jégkorszak, mint egy elromlott termosztát. Mi áll emögött? A válasz az égen van, szó szerint. A Föld pályája a Nap körül nem tökéletes kör alakú, hanem ellipszis. Ráadásul a tengelye dől egy szögben, és ez a dőlés időről időre változik. Ezek a Milankovitch-ciklusok nevű csillagászati ritmusok szabályozzák, hogy a Föld melyik részére mennyi napfény jut és mikor. Egy kis elmozdulás elég lehet egy egész jégkorszakhoz, vagy annak végéhez. Ez önmagában is elképesztő, de a java még csak most jön. Az emberi faj szinte teljes evolúciója ezek alatt a fagyási, olvadási ciklusok alatt zajlott le. Magyarán az, ahogy gondolkodunk, ahogy mozgunk, érzünk, szocializálódunk, mindennek a jeges hullámvasútnak a következménye. Nem véletlen, hogy őseink alkalmazkodni tanultak, nem uralkodni. Nem építettek városokat, nem hajtottak igába más fajokat, hanem figyelték a környezetet, vadásztak, gyűjtögettek, vándoroltak. A túlélés kulcsa a rugalmasság lett. Ma is érezzük ennek az örökségét. Szeretjük a változatosságot, a kalandot, a közösséget. Ez mind abból fakad, hogy évezredeken át csak az élte túl, aki gyorsan alkalmazkodott a változó klímához. Az evolúció most nem a legnagyobb testű, leggyorsabb ragadozót favorizálta, hanem azt, aki együttműködött, aki megosztotta a mamuthúst, aki figyelte a madarak viselkedését, aki emlékezett, hol terem a bogyó tavasszal, és aki tanítani tudott a gyereknek, a törzsnek, a csoportnak. Közben az agyunk nőtt. Nem azért, hogy jobban verekedjünk, hanem hogy jobban alkalmazkodjunk. A jégkorszakok alatt szelektálódott ki az emberi elme. A memória, a kreativitás, a nyelv, az együttműködés, a tervezés, ezek mind olyan képességek, amelyek segítettek túlélni a fagyos pusztákat, a mammutokat, a hirtelen éhínségeket, a vándorlásokat. Az ember nem lett volna ember, ha a Föld stabil marad. Ezért mondhatjuk, a bizonytalanság formált minket emberré. A klímakáosz volt a mesterünk, a kényszer szült kultúrát, és ez talán a legnagyobb paradoxon. Miközben vágyunk a biztonságra, pont a veszélyek és változások hozták létre azt, akik most vagyunk. És mit tanulhatunk ebből ma, amikor újra globális változások küszöbén állunk? Talán azt, hogy a túlélés sosem a technológián múlt, hanem az alkalmazkodáson, az együttműködésen és a gondolkodáson. A jövőnket nem betonbunkerek vagy drónok biztosítják majd, hanem az, hogy képesek vagyunk-e újra embernek lenni, kíváncsinak, közösségi lénynek, történetmesélőnek, tanulónak. A jégkorszak tanítása egyszerű, mégis mély. Nem a legnagyobb él túl, hanem az, aki érti a változást. A DNS, mint véletlen számgenerátor. Milyen hibákból születik a sokszínűség? Ha valaha is úgy érezted, hogy te más vagy, akkor jó hírem van. Tényleg az vagy. De nem azért, mert a sors kiválasztott, vagy mert egy különleges energiamező körülölel, hanem mert a DNS-ed, ez a bámulatos biológiai kód hibázik. És ez fantasztikus. A DNS, a dezoxiribonukleinsav, az élet kódkönyve. Benne van minden. Milyen színű lesz a szemed, milyen vércsoportod van, mennyi laktózt bírsz el, sőt, még az is, hogy milyen gyorsan bomlik le az alkohol a szervezetedben.
Egy emberi DNS lánc körülbelül 3 milliárd betűből áll, és minden sejtünkben ott figyel ez a bonyolult recept. És most jön a lényeg. Amikor a sejtek osztódnak, ezt a 3 milliárd betűt másolniuk kell. Újra és újra. És néha, bármennyire is ügyes a sejtek korrektorprogramja, bizony elrontanak egy-egy betűt. Ez a hiba a mutáció. Egy véletlen elírás. Na és mi történik, ha egy ilyen hiba benne marad, és tovább is öröklődik? Nos, ez a hiba néha ártalmas. Mondjuk egy fehérje nem úgy működik, ahogy kéne. Ilyenkor jönnek a genetikai betegségek. De máskor a mutáció semleges, vagyis semmit nem befolyásol. És néha, bizony néha ez a kis hiba előnyt jelent. Gyorsabb izomregenerációt. Ellenállást egy fertőzéssel szemben. Jobb alkalmazkodó képességet. És ez az egész, mondjuk ki, teljesen véletlenszerű. Nincs terv, nincs cél. Csak a hiba, és az, hogy a természet utólag kiszűri, mi működik. A biológusok ezt természetes szelekciónak hívják. A véletlen mutációk közül azok terjednek el, amelyek segítik a túlélést és a szaporodást. Olyan ez, minthogyha egy hatalmas kaszinóban játszanál, a DNS dobálja a kockát, és ha egy új génváltozat működik, marad. Ha nem, kuka. Ez a mechanizmus működik minden élőlényben. És ez az, ami létrehozta a Föld elképesztő élővilágát. A kaméleon nyelvét, a harkály koponyáját, a bánauszonyát és a te agyad gondolatait is. Sőt, a kutatók ma már tudják, az emberi genetikai állomány tele van szép hibákkal, olyan mutációkkal, amelyek egykor hátránynak tűntek, de ma előnynek számítanak. Például az, hogy egyesek felnőttként is tudják emészteni a tejcukrot. Ez egy friss mutáció, ami mindössze néhány ezer éve terjedt el Európában az állattenyésztés megjelenésével. Vagy ott van a CCR5 delta 32 nevű génvariáns, amely ellenállást nyújt a HIV-fertőzéssel szemben. Ez a változat is valószínűleg egy ősi járvány, talán a pestis idején vált gyakoribbá. Véletlen hiba, amely túlélést adott. És most jön a mindent eldöntő kérdés. Mit jelent ez rád nézve? Azt, hogy te minden sejteddel együtt egy genetikai véletlen sorozat vagy. A DNS-ed tartalmaz több ezer hibát, amelyek egy része teljesen semleges, egy része apró módon formál téged, és néhány talán meg is mentett már egy fertőzéstől, vagy befolyásolja, hogyan gondolkodsz. De ez nem csökkenti az értékedet, ellenkezőleg. Te vagy a bizonyíték arra, hogy a véletlen lehet gyönyörű. Nincs két ember, akinek pontosan ugyanaz a genetikai kódja lenne. Még az egypetéjű ikrekben is vannak apró eltérések. Ez azt jelenti, hogy a világ tele van egyedi megismételhetetlenséggel. És ez a sokféleség nem hiba, ez maga az élet motorja. A természet nem ír regényt, hanem szór, véletlen számokat. És néha abból, ami értelmetlennek tűnik, születik valami csodás. Mint például te. Miért te születtél meg, és nem valaki más? Tudod, hogy mennyi mindennek kellett megtörténnie, hogy épp te legyél az, aki ezt a mondatot most olvassa? Spoiler, valószínűleg több dolognak, mint ahány csillag van a tejútrendszerben. Mert az, hogy megszülettél, nem csak csodával határos, hanem elképesztően valószínűtlen. Kezdjük a biológiával. Amikor két ember gyermeket nemz, a férfi több 100 millió hímival sejtet bocsát ki. Ez nem túlzás. Egyetlen aktus során nagyjából 200-300 millió spermium indul el a cél felé. De csak egyetlen egy fog bejutni a petesejtbe. Egy. A többi, mondjuk ki, vesztes lesz ebben a kozmikus versenyben. És az a győztes, az a hajszányi kis sejt, az te voltál. Nem egy másik, nem a szomszédos, nem az utána érkező. Pontosan az az egyetlen. Ha egy másik ér oda előbb, más ember születik. Más DNS, más agy, más személyiség. Nem lenne semmi, amit most te énnek nevezel. És ez csak az első szint.
Mert ne feledd, a szüleid is pontosan ugyanígy győztes szpermiumok eredményei voltak, és a nagyszüleid is, és a dédszüleid, és így tovább, százezrekre visszamenőleg. Ha csak egyetlen ilyen eseménynél máshogy történik valami, ha valaki nem találkozik a vasútállomáson, ha egy nagyapa mást vesz feleségül, ha egy nagymama egyel többet alszik a szüreti bál előtt, de nem vagy. Matematikusok szerint annak az esélye, hogy pontosan te megszüless, olyan alacsony, hogy már-már felfoghatatlan. Egyes becslések szerint a szám 1 az 10 a 285 ezredikenhez. Ez olyan, mintha az univerzum minden egyes atomja külön-külön feldobna egy érmét, és mindegyik fej lenne, és mégis itt vagy. Ez az, amit a tudósok egzisztenciális véletlennek hívnak. Az, hogy te vagy az, aki átléptél az élet küszöbén, nem a sors műve, nem volt betervezve, nem volt garantált, nem egy kozmikus forgatókönyv szerint történt. Ez a világ legnagyobb lottóhúzása volt, és te nyertél. Sokan megborzonganak ettől a gondolattól. Ennyi múlott csak egy szerencsés spermiumon? Igen. És ez nem lealacsonyító, hanem elképesztően felemelő. Mert ez azt jelenti, hogy az életed nem kötelező, nem automatikus, hanem ajándék. Egy olyan ajándék, amit a valószínűtlenség csomagolt be. És ez adja az igazi értékét. Nem azért vagy különleges, mert valaki elrendelte. Azért vagy különleges, mert senki sem rendelte el, mégis itt vagy. Minden döntésed, minden gondolatod, minden lélegzeted egy kozmikus statisztikai lehetetlenség gyümölcse. Ez nem azt jelenti, hogy bármit megtehetsz, de azt igen, hogy bármi, amit megteszel, értéket hordoz. Mert nem kellett volna megtörténnie, de megtörtént. Szóval legközelebb, ha úgy érzed, hogy jelentéktelen vagy, emlékeztess magad erre. A világegyetem történetének legvalószínűtlenebb eseménye te vagy. Mit jelent embernek lenni egy ilyen véletlenszerű világban? Ha az egész történetünk a Föld kialakulásától a Himalája felemelkedésén át a DNS-ünkig tele van véletlenekkel, balesetekkel és statisztikai csodákkal, akkor jogos a kérdés, mihez kezdjünk ezzel? El kell fogadnunk, hogy minden értelmetlen, céltalan és hidegen közönyös? Vagy épp ellenkezőleg, pont ez adhat újfajta értelmet az életnek. Az emberi agy nem csak mintákat keres, hanem értelmet is gyárt. Mindenben, egy mesében, egy szivárványban, egy csendes pillanatban. És ez nem gyengeség. Ez az, ami emberré tesz bennünket. Még akkor is, ha az univerzum nem küld üzeneteket. Még akkor is, ha nincs kozmikus koreográfia. Mert nézd meg, mit csinálunk ebben a kis, véletlen szőte életben. Elnevezzük a csillagokat, dalokat írunk a szerelemről. Megépítjük a hidat ott is, ahol a folyó széles. Nevetünk, sírunk, játszunk, tanítunk, kérdezünk. Nem azért, mert kell, hanem mert lehet. Ez az emberi szabadság legmélyebb értelme. Nem azért van értelme az életednek, mert valaki megadta, hanem mert te képes vagy adni neki. Jacques Monod, az a francia tudós, akiről korábban beszéltünk, azt mondta, a véletlen az alkotás forrása, a szabadság pedig az értelmé. Vagyis a világ nem neked készült, de te képes vagy benne teremteni, szeretni, alkotni, gondolkodni. És ez több, mint amit bármely isteni sorskönyv valaha is megengedett volna. A vallások, filozófiák, eszmék gyakran keresik a végső célt. De ha elfogadjuk, hogy nincs kijelölt cél, akkor végre szabadon választhatunk célt magunknak. Lehetsz tanító, lehetsz kutató, lehetsz kertész vagy történetmesélő. Lehetsz csillagfigyelő, vízfestő, gyereknevetésgyűjtő. Mert minden, amit szeretettel és figyelemmel teszel, értelmet teremt. Nem a világnak, neked. És ez nem illúzió, ez az egyetlen valóságos értelem, amit biztosan birtokolhatsz, az, amit te adsz neki. Igen, a világ gyakran kaotikus,
igazságtalan és közönyös. De ez a világ ugyanaz, amelyik létrehozta a pillangó szárnyának mintázatát, a kvantummechanikát és a te agyadban lüktető gondolatot is, hogy vajon számítok-e. És a válasz igen, mert te vagy az, aki kérdez. Ebben a vakon sodródó univerzumban te vagy az egyik olyan ritka lény, aki képes azt mondani, én választom meg, hogy mit jelent embernek lenni. És lehet, hogy ez nem olyan romantikus, mint a sors. De végtelenül sokkal szabadabb, emberibb, igazibb. Ez a véletlenek világa. De te vagy az, aki történetet adhat neki. Miért érdemes mégis örülni ennek az egész őrült véletlenségnek? Álljunk csak meg egy pillanatra. Nézzünk rá kívülről. A világ tele van káosszal, fájdalommal, bizonytalansággal. A múltunk egy hosszú láncolat szerencsés és szerencsétlen eseményekből, véletlenekből, mutációkból és kihalásokból. És mi emberek az egészből próbálunk rendet faragni, jelentést fabrikálni, és valahogy nem megőrülni közben. Nem nevetséges ez egy kicsit, de itt jön a meglepő fordulat. Nem nevetséges. Sőt, ez a leginspirálóbb dolog, amit csak el lehet képzelni. Mert gondolj csak bele, egy olyan világban élünk, ahol semmi sem volt garantált. Sem az, hogy élet lesz, sem az, hogy oxigén lesz, sem az, hogy lesznek idegsejtek, agyak, emlékek, nevetés, fájdalom, zene, szerelem. És mégis itt van mindez. És mi mit csinálunk? Nem csak túlélünk, hanem történeteket mesélünk, kérdezzünk, kíváncsiak vagyunk. Felfedezzük az univerzum működését, miközben reggelenként kakaót iszunk, és bosszankodunk, ha elmegy a wifi. Ez egyszerre tragikonikus és gyönyörű. A világot nem kell elrendezni ahhoz, hogy csodálatos legyen. Nem kell, hogy minden okkal történjen. Pont azt teszi széppé, hogy a káoszból mi csinálunk rendet. A véletlenszerűségből mi gyúrunk értelmet. Nem kívülről kapjuk, hanem belülről adjuk hozzá. Ez a mi szupererőnk. Nem repülünk, nem vagyunk golyóállók, de tudunk nevetni azon, hogy egyszer majd meghalunk. Tudunk értelmet találni ott, ahol elsőre csak zűrzavar van. Tudunk örülni a véletlennek, mert tudjuk, minden, ami most van, lehetett volna teljesen más. És mégis ilyen lett. Olyan lett, hogy élhetünk, szerethetünk, tanulhatunk, alkothatunk. Ez a tudatosság, a hálával vegyes döbbenet nem tesz minket gyengévé. Épp ellenkezőleg. Ez tesz emberré. Szóval miért érdemes örülni ennek az egész őrült véletlenségnek? Mert ez nem annak ellenére, hanem pont ezért gyönyörű. Mert nincs kötelező út, nincs előírt cél, csak te vagy, és amit ebből az elképesztően valószínűtlen lehetőségből, az életedből kihozol. És tudod mit? Ez épp elég. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben az utazásban a véletlenek, mutációk és csodás balesetek világában. Remélem, sikerült úgy mesélnem róla, hogy ne csak érthető, hanem élvezetes is legyen. Mert ez a cél. Közelebb hozni a tudományt emberi nyelven, emberi szívvel. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy egyszerűen csak szívesen megosztanád, hogyan látod most a világot ezek után, írd meg bátran kommentben. Nagyon kíváncsi vagyok. Hogyan hatott rád ez a téma? Ha támogatni szeretnéd a munkám, csatlakozhatsz a csatorna tagok közé. Minden segítség számít, és hálásan köszönöm, ha ezzel is hozzájárulsz a tudományos ismeretterjesztéshez. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és ha még nem tetted, nyomd meg a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő videóról sem. És ha most van egy kis szabad időd, nézd benne a többi videómba is. Van köztük filozófia, fizika, történelem és még sok más izgalmas téma, amit ugyanolyan szenvedéllyel próbálok közelebb hozni, mint ezt itt. Találkozzunk a következő videóban.
Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.